Szeretettel köszöntök mindenkit a Szegedi Hungarológia Műhely mai alkalmán. Árva Janett vagyok, a Hungarológia központ vezetője. A magyar-török diplomáciai kapcsolatfelvétel tavalyi 100. éve, valamint az idei 2024-es magyar-török kulturális évad kapcsán a Szegedi Hungarológia Műhely több részes sorozatot indít, amelyben a török-magyar kulturális kapcsolatokat különböző szempontból vizsgáljuk meg. Beszélünk majd műfordításokról, kapcsolatkutatásokról, kortárs török kultúráról. Első vendégünk dr. Nagy Illés János, a Szegedi Tudományegyetem docense, aki sokáig vezette a latin tanszéket, a Magyar Intézetet, kutatási területe pedig a Krisztus utáni első század római epikus költészete és az újkori női költészet. Régóta foglalkozik műfordítással, ógörög, latin nyelvről magyarra, és szakmai szövegeket fordít németből. Újabban viszont a török irodalom is a látótök körébe került. Erről is fogunk ma beszélgetni. Első kérdésem, János, hogy hogyan találkoztál a török kultúrával, és mi fogott meg benne ennyire? Mindenkit szeretettel köszöntök. Türk dostlarım da iyi akşamlar diliyorum. Hát, hú, ehhez egy teljes élethelyzet kell, egy teljes konstelláció, ami anélkül, hogy ilyen másokat zavaró részletekbe mennék, tulajdonképpen mondhatni egy ilyen életközépi válsághoz, meg egy kiégéshez, a hosszas vezetői poszt utáni kiégéshez, vagy kiégésre vezethető vissza tulajdonképpen. És hát arra, hogy ilyenkor az ember, amikor magát gyógyítja, meg analizálja, akkor új kihívásokat keres, minden egyebet tulajdonképpen a sors hozott, és akkor ugye a kader, tehát hogy ezt muszáj volt ezt a szót kimondanom, az életemben egyébként is így alakultak a dolgok, így kerültem egyik fontos állomásról mindig a másikra, ez most egy nagyon fontos állomásnak bizonyult, és tehát az volt az én nagy szerencsém, ami elindított ezen a remélhetőleg fölfele vezető lejtőn, hogy kaptam három csodálatos török diákot. Korábban is volt egy, ő szintén csodálatos volt, akiknek latin tanítottam, a történelem tanszéknek a PhD hallgatói voltak, és ez azért volt más a korábbiakhoz képest, mert ők egymás között törökül beszéltek. Tehát én addig nem kerültem kapcsolatba a török kultúrával, nem is érdeklődtem különösebbképpen iránta. Én nagyon elkötelezett voltam és vagyok is az antik kultúra népszerűsítése, gondozása, ápolása ügyében, de ez az új élmény, ez nekem nagyon jól jött, és ez elindított egy lavinát tulajdonképpen. Tehát egész egyszerűen, és ennek 4 éve, hogyha jól számolom. Vagy a találkozásnak már egy picit több, mint 4 éve. Uh-huh. És elég kitartó, és azt látjuk, megismerjük is egymást, megkövetem a Facebook bejegyzéseidet, hogy egyre több rétegűbb ez a kapcsolódás a török kultúrához. Igen. Minden, hogy mondjam, nekem ez a nyelvvel kezdődött, és akkor az ember utána kultúrát is tanul nyilván, és nekem ez minden nyelvvel valahogy így volt. Volt egy időszak, amikor intenzíven spanyolt tanultam, tehát hogy az abban is megvolt. Akkor volt egy időszak, amikor ivrittel foglalkoztam, ilyen különböző izraeli utazások kapcsán, akkor is megvolt. De itt szerintem az volt a plusz, hogy ezzel egyidejűleg én egy török nyelvű közegbe kerültem, és tulajdonképpen kulturális tapasztalatokat is szereztem, és ezek mind nagyon, nagyon jók voltak. Tulajdonképpen így mentem tovább, és aztán az egyik dolog adta a másikat. Elindultam a nyelvtanulással, nem tudom, hogy ez az a pont, ahol érdemes beindítani a Igen, PPT-bet? igen. Szerintem nagyon Jó, szívesen néznénk és egy-két. igen, és akkor már meg is osztom ö, látszik minden? Igen, Jó. És akkor innen kellene kimennem. Akkor ti most látjátok, ugye? igen,
Igen, és Szóval látszik, ez a váltás is látszik, a igen. váltás. Jó, oké. Szóval, hogy ugye mivel, hogy ez az egész egy kicsit megelőzte a vírust, majd kitört a vírus, és ugye Magyarországon azért elég szegényes a tankönyvpiac ebben a tekintetben. Ugye az első probléma, amivel szembesültem, az az volt, hogy nincs szótár, vagy nem férek még hozzá, vagy kis példányszámban volt, várni kellett rá, hogy valahogy megérkezzen ilyesmi, és akkor hát ott vannak az internetes források, rengeteg olyan oldal van, ahonnan ugye nagyon klassz, általában angol nyelvű dolgokat lehet letölteni, és akkor én elkezdtem magamtól tanulni. Jött a duolingós korszak, ami szerintem ledobja magáról a törököt, tehát lehet, hogy más nyelvekből, jó, szerintem a magyart is, meg az ilyen agglutináló nyelveket Igen, igen. szerintem nem nagyon tudja, az analizálókat talán jobban tudja kezelni, és, és akkor inkább ezen a vonalon indultam el, és mindaddig, amíg Figen Uccsal nem találkoztam, aki egy Szegeden élő, egyébként az egyetemen is dolgozó, lektorként dolgozó, vagy dolgozott kiváló nyelvtanár, addig én magamtól tanultam, az ő irányítás alatt kezdtem el törököt tanulni, de ez akkor már elég sok volt, ezek, amiket itt látunk, minden forrással próbálkoztam, amiket csak le tudtam tölteni, meg értelmesnek találtam a magam szempontjából. Visszatekintve lehet, hogy más dolgokat olvastam volna, de mivel, hogy én latin-görögös vagyok eredetileg, én a nyelvtant azt úgy olvasom, mint egy regény, tehát nekem ez egy nagy élmény. Aztán, amikor láttam, hogy ezt is ledobja magáról a török, hogy én rengeteg nyelvtant tudok, de nem tudok még mindig beszélni, vagy nem boldogulok a hétköznapi nyelv rétegével, akkor elkezdtem gyerekkönyveket olvasni, mondván, hogy a gyerekek így tanulnak, és ez valóban segített, ezeket a baloldalon látható könyveket mind Figen nyomta a kezembe, és ezeket gyorsan, nem annyira gyorsan, de elolvastam, meg szótáraztam, aztán magam is kerestem még hozzájuk, de aztán ezzel a tudással, tehát hogy tulajdonképpen egy nagy csomó struktúra a folyamatos olvasás kapcsán, ami nem föltétlenül mindig szótáras olvasást jelentett, meg a sztorit ismered, ugye itt látható mindenkinek szerintem tudja értelmezni, hogy milyen típusú sztorikról van szó. Ez azt jelentette, és erre volt nagy szükségem, hogy az általában használt és jellemző, és a magyartól igen-igen elütő török nyelvi struktúrákból minél több, minél rövidebb idő alatt menjen át egyszerűen az agyamon, hogy megszokjam őket. És erre aztán rátaláltam erre a Nihán Ketresz könyvre, mindenkinek ajánlom azóta is, aki még akkor figyelm mindig nem volt, aki törököt tanul, Amerikában készült egy csodálatos könyv, a nyelvtan megfelelő, tehát nem túlzott mélységben földolgozva, példákkal és megoldókulccsal, és ez megint sokat segített, és nem sokára aztán jött ugye a dalfordítás. Ekkor már Figenhez is jártam, közben a Nihán Ketresz könyvet mindig a Cengizzel beszéltem meg, tehát ő ebben segített, hogy a problémáimat fölvetettem, akkor ő ezeket elmagyarázta, és hát ő meg megfertőzött engem a popzenével. Bocsánat, egy pillanatra csak, amikor kérdéseket tettél föl a nyelvvel kapcsolatban, akkor angol közvetítő nyelvet használtatok? Igen, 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 igen. Hát tulajdonképpen én hát törökül beszélni, tehát hogy hozzám törökül beszélnek, az tulajdonképpen néha még most is ilyen sokként ér, mert félek, hogy nem értem meg. És nem is olyan egyszerű tulajdonképpen megérteni, úgyhogy Figennel ugye boldogultunk, mert tud magyarul, nagyon jól tud magyarul, Cengizzel angolul beszéltem, de most már Figen se nagyon beszél hozzám magyarul, csak hogyha nem tudom, gáz- és vízszerelésről vagy ilyesmi, akkor átváltunk, meg Cengizzel is általában angolul, vagy bocsánat, vagy nem latinul, törökül beszélek, meg törökül üzenünk egymásnak, tehát hogy folyamatosan tulajdonképpen egy ilyen virtuális török közegbe kerülök. A kocsimban török számok mennek,
ezeket elkezdtem fordítani. Eleinte egy szót se értettem belőle, de nem baj, nagyon szerettem őket, ez jó motiváció, és például még az edzőteremben is a törököt tanulok, ezzel a Lexilájzzal, amit mindenkinek nagyon tudok ajánlani. Sajnos iPhone-ra nem fejlesztették le, tehát csak Androidon lehet használni. Nem megyek bele a részletekbe, szerintem a legmodernebb módszereket fölhasználva saját szólistákat tanulhatunk benne, mert ez egy nagy probléma a törökben, a szókincs. Én nagyon sok nyelvet tanultam, és tulajdonképpen egy idő után a latin meg a görög alapján nekem az angolban is működött, a németben is működött, a spanyolban is működött az, hogy olvasol, ez a picking up, tehát hogy itt tulajdonképpen így rád ragad valahogy, és akkor elkezdted használni. A törökben ez nem működött, és hiába mondta nekem a Cengiz ezerszer például, hogy János, beszélni kell, beszélni kell, beszélni kell. Igen ám, de amikor elkezdesz beszélni, és nem tudod a szavakat, akkor mit csinálsz? Tehát, hogy ezt nem tudod körülírni. Ráadásul ugye a töröknek a szókincse, magukon a török szavakon kívül nyelvtörténeti okok, meg történelmi okok, kultúrtörténeti, hogyha úgy tetszik, okok miatt, ugye jelentősen bővült, hát leginkább, vagy tulajdonképpen nem akarok hülyeséget mondani, mondjuk a 15. századtól kezdve arab meg perzsa elemekkel, és ezt ugye, és ez most úgy működik, hogy mivel ezek eluralogtak ugye a magas rétegek által használt nyelven, közben meg ugye párhuzamosan volt a népnyelv, amit tulajdonképpen évszázadokon keresztül nem dokumentáltak és nem is nagyon ismertek, kialakult a 19. század végére egy olyan nyelv, ami ennek a három nyelvnek a szavaiból épült föl. A 19. század végén a törökök ezt elkezdték megtisztítani, amikor elkezdtek dolgozni a saját kultúrájukon, és majdnem azt mondtam, hogy identitás, de mondjuk csak hogy a kultúrájukon, és aztán jött Atatürk, akinek nyelvi, meg kulturális, nagyon erős kulturális programja is volt, és tudatosan próbálták a török szavaknak a dominanciáját továbbfejleszteni, de az nem jelenti azt, hogy aki ma törököt tanul, annak ne kellene perzsa meg arab szavakat is megtanulnia, és ez nem megy. Tehát, hogy ezek számunkra olyan, nem tudom, olyan szóalakok, ami nem tudom, olyan, mint a gyurma, hogyha földobod a falra, hogy egy darabig föltapad, ez attól függ, hogy mennyi ideje tanulsz törökül, és hogyha nem jelenik meg előttem például vizuálisan, és ebben a Lexilás segít, mert hogy közben látom is a szót, miközben ismételgetem, akkor elvesztél. Ma este beszéltem a Cengizzel, 2000-szer megbeszéltük, hogy van a kedves szó, hogy ez kedves tőled, abban használják azt, hogy názik, és én ezt egyszerűen nem bírom megjegyezni, hogy ez názik, vagy pedig a velárisi, a názök, és már megint diadalittasan mondtam neki, hogy milyen kedves vagy, és sikerült megint helytelenül kiejtenem. Szóval, hogy ez így működik, tehát, hogy extra gyakorlásra, vagy nem tudom, mire van szükség, hogyha az ember a szavakat tanulja. Úgyhogy erre ez nagyon jó. A szótárak nagyon nagy probléma, gyorsan haladok, mert az idő az ugye megy, de a nyelvtanulásról muszáj azért néhány szót, meg nyugodtan kérdezzél, hogyha Szóval ez egy nagyon érdekes dolog, és például Figennel is, amikor beszélgettünk fordításaim kapcsán, meg hogy én hogy fordítok, ez fölmerült többször problémaként, hogy mennyire jók a szótárak. Én nekem ugye ez a nagy Red House szözlű, amit a Cengiztől kaptam meg karácsonyra, meg ez az Atasözleri, vagy Daimler, ez egy nagyon fontos téma, tehát hogy egyrészt lexikálisan ott legyél, másrészt pedig a törökök által most is szerintem a magyarnál, vagy a magyaroknál sokkal nagyobb arányban használt, meg hivatkozott, tehát a köznapi beszédben is használt és hivatkozott közmondásokkal, szólásokkal tisztában legyél, mert ezek olyan hivatkozási alapok, és hogyha erről az utóbb, ez a jobb, hát jobb kezemben, jobb oldalon lévő Mhm.
kisebb könyv, ez egy kisebb válogatás, óriási mennyiség van belőlük, és ezekkel meg az a probléma, hogy az a legveszélyesebb, hogyha azt hiszed, hogy érted őket, Uh-huh. mert ők, nem mindig, de nagyon sokszor valami teljesen más, és számomra szinte mindig meglepő értelmet hoznak ki. Különösen olyasmiben, amire én azt gondolom, hogy a magyarban ez teljesen hasonló, de ők nem úgy értelmezik. Ez Tehát, hogy veszélyes. Bocsánat, ugye a igen, frazeológiai, mindig, amikor magyar mint idegen nyelvet tanítunk, akkor is néha én is észrevettem, hogy lehet érezni, hogy milyen sokat betanult a diák, és aha, annyira életidegen helyzetekbe hozza elő, tehát frazeológiai egységeket használni, az annyira finom nyelvismeretet igényel, és ez igen. igazából élő nyelvi közegben való létezést, hogy azt akkor mondhatod, vagy akkor az túlódivatú. De akkor ezek szerint úgy tapasztalod, hogy a szólások, közmondások aránya, vagy használati aránya nagyon magas, vagy magasabb is, mint Hát az nincs, ugye? erről nem végeztem egy ilyen felmérést, nyelvészeti felmérést, de a nyelvi tapasztalataim, meg a magyarral kapcsolatos tapasztalataim alapján azt mondom, hogy igen. Tehát, hogy ott most azt nem mondom éppen, lehet, hogy az igenis, meg a Cengiz is kerüli ezeket a dolgokat, amikor beszélnek, de most is, amikor például kaptam a szőregi barátaimtól egy fügefát, ez most a napokban volt, akkor a Cengiz, és elújságoltam a Cengiznek, akkor mondta, hogy de tudod, hogy van az a török mondás, hogy a fügefa alatt semmi nem él meg. Uh-huh. Tehát, hogy ezeket is, vagy ezekből minél többet ismerni kell. És igen, igazad van, tehát, hogy kint kéne lenni, valamilyen módon, hogyha majd sikerül, akkor lehet, hogy ez is megvalósul, hogyha meg nem, akkor meg magadnak kell teremteni egy ilyen virtuális közeget, ahol több csatornán. Az úgy nem működik, tehát, hogy más nyelvnél is nyilván nehéz, mondjuk a spanyolnál nálam tök jól működött, hogy nem tudom, heti 2 óra, és akkor még elvégeztem a nyelvkönyvet, ez nem. Tehát, hogy a törököt biztos, hogy nem tanulod meg így. Tehát ez valami egészen különleges. Uh-huh. Viszont itt mindig itt Talán lesznek a diákok, ugye látjuk egyre több diákunk van, török hallgató, és akkor velük lehet én csak. nagyon örülnék neki, hogyha már tudni, vagy legalább lenne egy olyan csoportom, vagy néhány ember, akinek eleinte legalább keverve, tehát mondjuk angol és török nyelven keverve tudnék, tehát néha úgy vissza tudjak menni az angolra, amikor abszolút belegabajodom, de törökül beszélni, legalábbis még abban a fázisban, ahol én vagyok, ez egy nagyon, nagyon kimerítő agymunka is, tehát hogy mondjuk egy negyedórás, félórás beszélgetés után nekem pihenésre van szüksége. Majd ez elmúlik, Amúgy szerint. a nyelvnél mennyire tapasztalod, mert mondtad ezt a arab meg perzsa hatást, hogy most a modern beszélőknél az angol mennyire jön be? Használják, de tehát, hogy mit tudom én, vezetőnek éppen tegnap írtam a Figennek, és megnéztem egy üzenetben, hogy maffia vezető, az maffia líder, vagy líderi. Uh-huh. Tehát, hogy amire, vagy ami éppen divatos szó a nemzetközi Uh-huh. szóhasználatban, nem jól fogalmaztam, biztos mindegy, értitek, azokat használják, de a törökben a jövevényszavak többség a 19. századi nagyon élénk francia kapcsolatok miatt, meg a francia kultúra követése miatt az a francia. Tehát Uh-huh. rengeteg francia jövevényszó van, Uh-huh. Uh-huh. azokból nagyon sokat használnak. A melegítő nagy nadrág például échauffement, és tehát, hogy rengeteg ilyen van. Tehát, hogyha valaki egy kicsit franciául tud, az is sokat segít. Uh-huh. Uh-huh. Na, kiderül itt még, hogy mi segít. És egyébként így a technikai segítségben a fordító programok, mert hát nyilván most már mindenki Hm? használ egy DeepL, vagy akármi, tehát azt Igen, próbáltad, hogy az hogyne. mennyire? Ö, a törökkel viszonylag jól működik, de én elsősorban arra használom, hogy amikor üzenetet írok, akkor gyors tudjak lenni, és amikor a DeepL lefordítja, akkor nekem már van annyi tapasztalatom, hogy azt ki tudom javítani. Uh-huh. Uh-huh. Ö, Tehát én ebből rengeteget tanultam, amikor például, hát a Figen itt volt, tehát vele értelemszerűen tudtam beszélgetni, nem nagyon kellett üzengetnünk, egyébként is ő inkább fölhív, tehát nem ír. Ez is szerintem egy
egy jellegzetes kommunikációs technika, tehát hogy beszélünk. A Dzsengizzel más volt a helyzet, tehát ott WhatsAppon üzenünk, vagy üzentünk, nem tudom, akár többször is egy nap egymásnak, és ott ezt használtam, és egy idő után, nem tudom, 2-3 hónap múlva tapasztaltam, hogy most már úgy elhagyhatom, ez egy ilyen átlag üzenet esetében. Tehát segít a tanulásban, nagyon sokat segített. Nem Uh-huh. kell szavakat keresned egyszerűen. És akkor leírtad, tehát hogy végül is, tehát rengeteg szót tanultam így szerintem. Na és akkor ott tartottunk, hogy a dalfordítás valahogy az így hirtelen. Ja, hát a dalfordítás, azt tulajdonképpen ezeket én posztolom. Ö, Most éppen megnéztem, 2020 végén született az első, most van 24, és nem merem megnyitni, hogy milyen borzasztó dolgokat fordítottam én ebbe bele. Ö, Mit mondjak, tehát, hogy miért voltak ezek, ez szerintem már jó. Ö, Lehet, hogy itt-ott a Figen belejavítana, de ezt szívesen veszem bármikor. Ö, az a, tehát ugye a dalfordítással, a popdalfordítással, de a népdallal is az alap probléma, hogy akár népdalról, akár ugye popzenéről beszélek, mindegyiknek, ugye magyarul is, meg törökül is megvan egy ilyen elemkészlete, egy megszokott kifejezés módja. Tehát sokszor azt, ami szó szerint így vagy úgy van törökül, azt magyarban egy másik frázissal kell visszaadni, ha csak nem valami költeményről van szó, tehát ez a popdaloknak a többségére azért vonatkozik. Ez egy nagyon érdekes kihívás, és gyakorlatilag nem volt olyan pop zenei szám, amit lefordítottam, vagy alig volt, amit lefordítottam, és egy vagy kettő dolgot ne kellett volna megkérdeznem. Olyan sem volt, ez fokozottabban érvényes. Múltkor hallottam a Szőlősi Balást egy beszélgetésben, aki azért nagyon jól tud törökül, meg azeriül is, meg saját maga is költő, hogy mondja, hogy ő neki nagy előnye, hogy kapcsolatba tud lépni a kortárs költővel, és megkérdezi, hogy te mire gondoltál. Tehát, hogy Hm. amit itt látunk például, tehát az, hogy itt ez a Melike Jam egy csaj, aki most akar betörni a popzenébe, és nagyon jó számai vannak, ő írja a zenét, és személyesen is ismerem, hosszú a történet, nem mondom el, hogy hogyan. Nőnapra most megosztottam az egyik dalát, és ez annak a szövege, de amit itt látunk, hogy vessző nem nagyon van a török szövegben, ugye egy török, egy magyar sor van, az tényleg úgy van a török mondatban, részben a nyelvi struktúra teljesen eltérő, vagy sokban eltérő mi volt emiatt, mert nem keletkeznek, vagy ritkábban keletkeznek vesszővel elválasztandó dolgok. Hát ugye még egy mondat belefér ugye a popzenének a fordításra, amikor a lyricset letöltöd, akkor ott gyakorlatilag, hát nem nagyon, itt most vannak éppen kérdőjelek, de az azért ritkaság számomra, tehát hogy végig is ott van egy folyószöveg, és akkor azt úgy kell analizálnod, hogy tulajdonképpen azt se tudod, hogy a vége van elmondatnak a sor végén. Az is érdekes, hogy ők hogy kötnek át például gondolatot egy egy ilyen popzenei számnak a sorai között, szerintem lazábban, mint mi, vagy nem tudom, tehát rugalmasabban, mint mi, hogy tagolnak, teljesen más. És én szerintem ebben tehát, hogy ezekben a szövegekben is, meg hát a költészetben persze, hogy egészen biztosan benne kell, hogy legyen ugye az a fajta nyelvi, hogy mondjam, szokásrendszer, ami tulajdonképpen még az oszmán költészetre mehet vissza. Tehát az a képrendszer, ö, sok olyan dolog, ami magyarul nem föltétlenül létezik, és mindig, amikor megbeszéljük, például a Dzsengézzel, ő hívja fel a figyelmet, hogy az, hogy más utat választ, az egy picit mást jelent törökül, mint magyarul, mert annak van valószínűleg egy hagyománya. Szóval, hogy egy nehéz, meg érdekes feladat, de tök jó, nagyon jó kihívás, és
És az nagyon jó, amikor kín vagy Izmirben a barátoddal, Cengiz Ergünnel a kocsijában visz valahová, megy a rádió, és egyszer csak jön egy szám, amit mind a ketten el tudtok énekelni. Tehát, hogy akkor azt érzed, hogy igen, tehát, hogy a helyeden vagy, érted? Tehát, hogy bejutottál valahova, és majd, hova meg hogy lehet bejutni, akkor arról még beszélek. Még egy utolsó kérdés a Igen, popzenéről, hogy választod ki ezeket a dalokat? ami Tehát van egy tetszik. barátaid, ajánlják, Tehát hogy elkezdeni volt egy, kurdul tanulni, akkor úgy hirtelen nem tudnám, hogy kiket kéne hallgatni. tehát nekem Cengiznek odaadtam egy pendrive-ot, Aha. amiről a kocsiban zenét hallgattam, én nem hallgatok rádiót, nem nézek tévét, tehát hogy nem fertőzöm az agyamat vele, és ilyen hírekkel, meg reklámokkal, és akkor föltett egy, nem tudom, egy ilyen 50-es készletet, akkor azt agyon hallgattam, akkor jött Mhm. még hozzá, akkor már én is tudtam választani, kicsit ugye már belekerülsz a világba, tudod, hogy kik az előadók, tudatosan is utána nézel, hogy na akkor Sezen Aksunak még mi van, melyik tetszik tőle, az lehet, hogy a Cengiznek tetszett, de nekem nem, vagy Mhm. fordítva, Mhm. tehát hogy így is, meg olyan is volt, hogy Cengiz küldött egy számot, hogy ezt most hallotta a rádióba, azóta is az egyik kedvencem, ja Istenem, nagyon fáradt vagyok, nem jut eszembe, nem Sezen Aksu, mindegy, egy milyen szám. Tehát, hogy ezek olyan véletlenek is. És igen, úgyhogy így. Mhm. Ezt is megtanulod. Na, és akkor nem álltál meg a zenefordításnál? Ja, még igen, Igen. folytasd, ahogy gondol, amit gondolsz. Ö, hát akkor szerintem ide hajtsunk, hogyha már fordításnál vagyunk. Ugye amikor a Figen szerintem már úgy látta, hogy akkor jöhet egy ilyen dolog, akkor nekem a Jekte Kopant ajánlotta, ez az Ashmut Fajndan Jelnözlük Tárifleri, ugye a szerelem, tehát magányreceptek a szerelem konyhájából. Ez egy nagyon izgalmas szöveg, egy kortárs szerző, egyébként újságíró, meg szerkesztő, tehát olyan, amilyen íróból Magyarországon is sok van. Látszik, hogy 2002-ben ez a Said Faik Hikaya Armanit nyert, tehát hogy ez egy népszerű, ismert dolog, vagy szöveg, elbeszélések, kicsit posztmodern, kortárs, tehát hogy azt mondta, hogy ezzel próbálkozzam. Nyilván azért is, mert ebben azért olyan szavak vannak, amit a közbeszédben is lehet, vagy hát a mindennapi beszédben is lehet használni, és akkor itt betettem már egy olyat, amit én fordítottam. Ugye itt szembesültem, vagy itt is, itt nagyon nehéz részek voltak, amit tehát ez már teljesen hardcore, de még nyilván nem Pamuk, vagy egy olyan típusú szerző, aki mondjuk több oldalas mondatokat ír, és egyébként is egy nagyon fura feladat egy török mondatot magyarra fordítani, mindegy. Ö, és akkor ezt elkezdtem, úgy volt, hogy majd ezt akkor lefordítom, ez az a címadó novella az el is készült, még azóta sem jelentettem meg, mindegy, nem tudok mindent belepréselni az életembe, tehát hogy ez majd jön, tehát a Jektakopannal szerintem érdemes foglalkozni továbbiakban is, de én nem is tudom már tulajdonképpen, hogy megpróbáltam, amikor képeket kerestem, vagy illusztrációkat, akkor fölidézni, hogy én ehhez hogy jutottam a Dujgu Aszanához, hogy kerestem-e, vagy tényleg nem jut eszembe, de ja nem, ö, amikor már úgy megért bennem a gondolat, ez elég korán megélt, hogy majd én fordítással foglalkozom egyszer, hogyha eljutok odáig, akkor egy kicsit körbe telefonáltam, például a Barát Zsazsával beszéltem, akkor a Merényi Ágival beszéltem, most a Revizoron a könyvrovat szerkesztője, tulajdonképpen azt hiszem, hogy kettejükkel beszéltem. Különösen arról, hogy szerintük mi lenne, ami, ami befogadható vagy népszerű lenne, és ők ajánlották a női irodalmat, és akkor így kicsit keresgéltem, és akkor Dujgaszina azért került föl szerintem az elsők között, mert ő egy ilyen 96-ban vagy 7-ben jelent meg ez a könyve, mert ő egy ilyen mérföldkő.
Sajnos 2006-ban meghalt agydaganatban, de addig írt, most meg nem mondom, hogy 5 vagy 6 vagy 7 könyvet. Mindegyik a török női sorsokkal foglalkozik. Ez volt az első, egy nagyon érdekes kísérlet, aminek a nyelvezete tulajdonképpen az én szintemnek jobban megfelelt, mint a Jektakopán. Tehát azért, mert ez egy élettörténet, ahol tulajdonképpen a Dewey Guasen a gyerekkortól és a gyereknyelvtől megy el, most már legvégén vagyok a fordításnak nem tudom, tehát mondjuk a 30 éves korig, és akkor így fölépíti tulajdonképpen a nyelvet is, és ez nekem jól jött. Sikerélményt adott, inspirált, és most már kész lesz, aztán majd ellenőrizzük, és magyarul is szerkesztjük, aztán majd valami lesz vele. Na, szóval ez egy nagy, ez most a projektem, így néz ki a szöveg, ami már úgy néz ki, mint egy szöveg, mint egy És könyvszöveg. mennyit tudsz egyszerre fordítani? Tehát mikor érzed azt, hogy így Hát betelhet egy tulajdonképpen ezt nap mint nap kéne, de nem mindig jön össze nap mint nap. Amikor fordítok, akkor ebből a fajta agymunkából, akkor nekem olyan 1-1,5 óra elég, de ez így el is röppen egyébként. Most már nem kell minden szót megnéznem, tehát halad, de annyi tehát technikai kérdés van, meg bizonytalanság bennem, hogy bár szereztem gyakorlatot, tehát hogy az elejéhez képest, nem tudom, a közepén kezdtem már máshogy fordítani. Mert hogy most mondhatjátok, hogy hát én végül is műfordító voltam. Igen, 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 meg vagyok, tehát hogy de görögből meg latinból fordítani akármit, tulajdonképpen úgy fordítod, ahogy akarod. Vagy fordítok most egy 15. századi traktátust, vagy szatírát tulajdonképpen, ö, és az tulajdonképpen egy nagy beszélgetés, de az is irodalmi nyelven van, tulajdonképpen, ha magyarul irodalmi nyelvet használsz, akkor mindegy, hogy csinálod. Itt ugye vannak olyan árnyalatok, tehát ez mindenképpen, ez a szöveg, ez hétköznapi nyelv, elbeszélő részek, vagy mondjuk éppen vannak benne, de rengeteg dialógus is van benne, tehát itt ez nekem sokkal nehezebb feladat, mint mondjuk egy latin szöveget fordítani. Nem csak azért, mert latinul már jobban tudok, hanem egyszerűen technikailag más. Úgyhogy ebben nekem most kellett megszereznem a gyakorlatot a fordítói igazából. kompetenciák egy részét át tudod vinni, de nem mindent. Hát nem, mert hát ott nyilván szakma is visszaszól, mondjuk, hogyha én latinul, vagy latinból fordítok, vagy görögből fordítok, leellenőrzik, megnézik, stb. De itt a törökök szólnak vissza, vagy érted? Tehát, hogy akik most használják a nyelvet. Tehát Mhm. latinból fordítani nem olyan nagy felelősség, mert végül is jó, mi történik, hogyha valamit elrontok. Egyébként azt gondolom a latin fordításról, hogy bizonyos fokig az is lehetetlen. Minden fordítás természetesen lehetetlen, főleg a versfordítás lehetetlen, de hát ezért próza kapcsán azért meg lehet közelíteni nem tudom, azt a manírt, vagy azt a kifejezési módot, ami ugye, tehát az egész szövegnek az étoszát érted, tehát hogy milyen az a szöveg, hogyha beleszagolsz abba a világba, akkor az milyen, Mhm. és azt viszont el kell érni, ez nehéz. Igen, Na, most nem sokára kész. igen, és akkor majd még foglalkozok ilyen, nem tudom majd mivel tudok majd foglalkozni, ezt csak mutatom, hogy például tehát, hogy a popzene meg a most mutatott Gülszeren Budai Zsióluk könyv kapcsán is ugye az a nagy dilemma, mondjuk, hogyha én belőlem valaha lesz műfordító, akkor az a nagy dilemma, egyrészt az nyilván, hogy mivel tudsz pénzt keresni, nyilván ebből nem lehet megélni, tehát hogy amellé kell neked egy főállás, de mi az, amit engem igazából az érdekel, hogy mi az, amit Magyarországon mondjuk 1000-nél többen vesznek meg. És amikor ezen a vonalon indultam el, vagy kutakodtam, akkor például ez a pszichiáter hölgy, aki most nagyon népszerű,
nagyon-nagyon népszerű és óriási. Hát ez a könyv az most a 100 000-nél tart, de hát itt több százezeres példányszámokról beszélünk, ez egy óriási könyvpiac. Most egy, nem tudom, 8-szorosa, 7-8-szorosa a magyarnak, tehát hogy így lélekszámon is. Tehát, hogy akkor én egy olyat is, vagy olyanban is szeretném majd kipróbálni magamat, ami Magyarországon olvasott, és ugye ez például nem föltétlenül a magas irodalom, de ennek a fordítása is az én, nem tudom, nyelvi kompetenciámat nyilván javítaná, és lehet, hogy pénzt is keresnék. De érted, egy kiadó ráharapna erre a könyvre, szerintem egészen biztosan, ami tulajdonképpen ez nagy vitákat váltott ki a Budai Gyólu kapcsán, hogy ő pszichiáterként tulajdonképpen a saját eseteit dolgozza fel, novella meg regény formájában is, és ezt hogy lehet, meg ez mennyire etikus, stb. Erről megvan a magam véleménye, itt csak a vita a lényeg, de kétségtelen, hogy ez az embereket nagyon érdekli, mert ugye az ilyen dolgokról való olvasás az nem csak művészi élvezet, vagy művészi élmény, hanem önfejlesztés is. És hogyha a kettőt együtt kapja egy nem románát olvas, hanem egy-kettő vagy 2 fokkal igényesebb olvasó, akkor ő nagyon elégedett szerintem. Szóval ebben is szeretném magam kipróbálni. Már beleolvastam, tehát hogy nem megoldhatatlan feladat, meg nyilván nem magas irodalom, majd meglátjuk. Ez mindestre egy olyan nyelvi szint a popzenével együtt, amiről az a baj szerintem, hogy például a szótárírás sem vesz tudomást. Tehát, hogy például a magyarul létező legjobb szótár az ezekhez a szövegekhez, hát nem, finoman fogalmazok, nem mindig használható. Uh-huh. Hát ugye fantázia, végül is kapsz egy szómezőt, de semmilyen frazeol, tehát vannak frázisok is, de nagyon sokszor nagyon félrevezető, és régi nyelvhasználatra, irodalmi nyelvhasználatra, ilyesmire megy vissza. Nem ezt a törököt beszélik, és ilyen szótár nincs, de még az előbb bemutatott nagy angol szótár sem föltétlenül. Én internetes szótárat használok, ami dinamikusabban fejlődik, nyilván több a salakja, meg a seprője, de az a Turing szótár az sokszor segített, vagy ez a reverso.context, ahol találsz nyelv, vagy egyáltalán az internetbe benyomod idézőjellel, hogy milyen kontextusban fordul elő, amikor el vagy keseredve nem találsz semmit, akkor ez a szótárnál többet tud segíteni. Meg hát, hogyha meg tudsz kérdezni egy törököt. A popzene kapcsán egyébként időnként ők is széttárják, vagy igen, a karjukat, hogy hát nem, valami ilyesmit kell, hogy jelentsen. De hát ez a magyar popzenében is így van. Na, úgyhogy, és akkor ez volt a Figentől kapott első tolmács munkám, ahol még igazából, tehát én még nem vagyok tolmács szinten, majd, hogyha sikerül, akkor igen, egy török-magyar házas pár, a fiú török volt, a lány, vagy az is, vagy ő pedig magyar volt, vezővásárahelyen kellett egy tolmácsa, mert törvényi előírás az esküvőre, és akkor a Figen átadta ezt a munkát, mert éppen nem volt Magyarországon, úgyhogy ez volt az első ilyen feladat, tehát ez a végcél. Hát a nyelvről még majd beszélhetünk, vagy nem tudom, hogy van-e kérdésed ehhez, egyébként meg jönnek az utazások, ilyesmik, meg az ottani élmények. Vagy Szerintem térjünk át nyugodtan az utazásra, és akkor majd marad a közönségnek is idő kérdezni. jó, oké. Hát ez az első találkozásom Isztambullal, magánút, magánút volt, és már nagyon vágytam, és ez a párom, partnerem vágyaival is találkozott, úgyhogy elmentünk tavaly itteni húsvét, ez a Ramadánnak az utolsó időszaka volt, és hát az utazások kapcsán ott én elsősorban a török emberekkel való megismerkedés, meg kapcsolat, ról is szeretnék beszélni, és aztán majd még lesznek képek az ottani élményekről, hogy milyen
kulturális sok, jó értelemben kulturális sok ért engem, de az első az a török ember, és hát nyilván az utca emberéről szerzel egy benyomást, de nekem a török emberekről nem tudom, tehát valami nagyon, tehát egy olyan képem alakult ki, ami minden eddigi nem magyar kultúrájától eltérő. Az, hogy az, hogy az, hogy ők befogadnak, azt, hogy értékelik, nagyon nagyra értékelik, hogyha, hogyha te lépéseket teszel, ugye egy ilyen nyelvet tanulni azért egy elég nagy lépés, még, hogy erő kell hozzá, tehát hogy lépéseket teszel az ő megértésük felé, akkor kitárják a szívüket. Tehát akkor mindent megtesznek, érted? Ez egy nagyon nagy élmény. A Cengiz barátom is, aki itt hátul látható, a leghátsó fiú mögöttem pontosan, aki bevezetett a saját társaságába. Már itt Szegeden is egy nagyon jó barátságot kötöttünk, de azt is el kell mondanom, hogy tavaly tehát, hogy mondjuk a Figennel is, a török tanárnőmmel is egy nagyon jó kapcsolatom volt, de akkor, amikor tavaly leégett a garázsunk, nem megyek a részletekbe, egy szerda reggel, 8 órakor, akkor ő 9 órakor itt volt, és kérte a gumicsizmát, hogy ő itt mit csinálhat. Tehát, hogy ilyen típusú odafordulással én nem, tehát, hogy sehol se találkozom. És bármivel fordulhatsz hozzájuk, ők egészen biztosan mindenben, akár csak azzal, hogy szarul vagy éppen aznap tudom én, váltsunk már egy pár szót, vagy mit tudom én, tehát hogy ebben ők nagyon jók, és nagyon fontosnak tartják azt, hogy a baráti kapcsolat. Én se voltam, tehát hogy én se voltam, én is meglepődve tapasztalok, mert hát tulajdonképpen a magyar barátaimhoz főleg akkor nem fordulok, hogyha rosszul vagyok, ugye? Tehát, hogyha éppen bajom van, mert nem akarom őket zavarni, tehát, hogy mi már ezt a távolodást, vagy nem tudom, egymásnak ezt a szentehénként kezelését, ezt már szerintem mi kezdjük megvalósítani, ők meg pont az ellenkezője ebből a A szempontból. szolidaritást Igen, érzékelt. igen, abszolút, abszolút, és ők nem, szóval nem tudom, nem akarom ragozni, tehát, hogy egy egészen elképesztő élmény ezen a szinten velük kommunikálni, vagy lenni. Ö, Ezt, hát nem tudom, nincs időnk szerintem erre. A, az utcaemberével, vagy akikkel találkozol üzletekben, itt is rögtön kialakul a kapcsolat. Ez most Izmir tavaly, nem, ez már az Erasmus utazásom tavaly télen, amikor kalligráfiát akartam venni, ahhoz járt egy kávé, vagy bocsánat, az a tea, mert kávé az bonyolultabb történet, tehát azt ugye könnyebb szervírozni. Tehát, hogy az jár egy tea, egy félórás beszélgetés, mások is ott vannak, jönnek, mennek, és megkérdeznek, hogy te egyébként ki vagy, akkor a magyarság kapcsán itt a bal oldalt látható kalligráfussal kialakult egy beszélgetés, amiből azért nagyon sok mindent már megértettem, hála Istennek, többek között az is szóba került, hogy milyen érdekes az, hogy a tulipánt mindenki Hollandiához köti, holott ugye az tulajdonképpen a törököknek a nagy találmánya volt. Oké, vagy amikor a Cengiz elvitt, mindenki csodálkozott rajta, hogy mit keresek én egy fodrásznál. Hát nekem el kellett, tehát hogy neki kellett menni, és nekem is azért szükségem volt rá, tehát hogy itt is, amikor arról van szó, hogy én szeretném megismerni, hogy ő mit csinál, hogy csinálja, akkor ebből egy beszélgetés alakul ki, és nagyon ajándékot kapsz a végén, egy muzeális hajnyírót, videózhatsz, ott van a kezemben, csak nem látszik az a kis tárgy, és tehát, hogy ezek a kapcsolatok is. Nagyon otthonossá teszi ez a közlekedés Törökországban. Vagy egy másik példa, hát ez most egy étteremben a rendelés, ahol extra kiszolgálás jár minden török szóért, tehát akkor, ha mondatot tudsz mondani, akkor pedig
akkor pedig extra-extra. Isztambuli élményem az első utazásunk alkalmával, amikor még azért annyira folyékonyan, most is töröm azért nyilván a törököt, de annyira folyékonyan nem beszéltem, tehát nekik is erőfeszítés volt megérteni, hogy egy este elmentünk egy nagyon híres szaunába, és ott mellette volt egy étterem, és ott a, a jegy lefoglalása kapcsán pont akkor hat előtt, vagy így fél hatkor láttam, hogy egy hölgyet már kiküldenek, mert ők már hatkor zártak. És mi meg éppen a szaunázás előtt akartunk bemenni másnap, és ott vagy törökül üdvözöltem, meg néhány szót ott mondtam, hogy vacsorázni szeretnénk, hogy lehet-e tehát én láttam, hogy ezt nem tették meg előző nap, ott megtették, és akkor, amikor a záróra közeledett, ja, egy idő után már ott volt az egész személyzet körülöttünk, szerintem a séf is föltűnt, én annak, hogy úgy azonosítottam az úriembert, és amikor már záróra is elmúlt, és azt mondták, hogy egy teát kérünk-e, és én mondtam az úriembernek, hogy én tudtam, ma már zárva vannak, azt mondta, hogy egy teára mindig van idő. Uh-huh. Tehát, hogy ez, ezt ők annyira klassz, hogy türelmesek, amikor általában egy-két más élményem is volt, de türelmesek, amikor látják, hogy te közeledsz hozzájuk. Uh-huh. De mond, Úgyhogy az is volt a tapasztalatod, hogy ráérősek is? hát ezekre nem, vagy ezeknél nem spórolnak az időből, de közben Uh-huh. meg mindent megcsinálnak. Igen, igen, igen. A Hát nyugati nyilván, ember, mi is ugye nagyon beosztjuk az időt, mindig rohanunk, és így próbálunk lefaragni. Mondjuk ez egy nagyvárosi élmény, tehát ilyen szempontból, ha itt azt tapasztaltad, hogy kicsit ráérősebbek, akkor az már jelezhet valami kulturális különbséget. e, jó, hát ezen nem spórolnak szerintem időt, vagy én úgy látom. Tehát hát a kuncsafт az nyilván szent, tehát hogy aki üzletből él, az egyébként is, de én ott is sokkal, hogy mondjam, mélyebb vagy alaposabb kommunikációt tapasztaltam. Hát itt egy Dzsengizzel és Tamás barátommal egy klassz kajálás, tehát itt már minden barátom mindenkivel, minden barátommal barát, tehát hogy Mhm. ez így működik, mindenki összeolvad ezekben a nagy barátságokban. Úgyhogy ez így működik. Szerintem ez a topik az, hogy nem tudom, majd még lehet, hogy ez az előjön, és ugye hát amikor kijutsz sok-sok-sok olvasmány, élmény után, és meglátod egyelőre távolból, ugye Isztambulnak a sziluettjét, hát az egy leírhatatlan élmény. Persze tudod róla, amit tudni kell történelemből, tehát ez nyilván még aládob, de engem ez most főleg nem, mint Bizánc, meg nem, tehát hogy egyáltalán ókori szempontból érdekelt elsősorban, hanem, hanem úgy, mint az én sok könyvélményemnek, meg elbeszélés, meg film, ahol csak találkoztam a török kultúrával ennek a színtere, és amikor ezeket látod, hogy ezek elevenednek előtted, akkor hát sokszor sírni van kedved, vagy az Hagia Szófiánál, ugye hát körül tudsz nézni, mert egy óráig állsz, vagy kettő, mire bejutsz, ugye különösen Ramadán idején a dzsámiba, az egy klassz dolog. És hát az, ami ugye az élet, vagy a környezet, amit látsz, és én nyilván nem jártam a nyomornegyedekben, Isztambulban, tudom, igen, mert hát ez egy 20 milliós város, tehát hogy mi turisták, én még egyelőre itt tartok, ugye először a kultúrának a felső rétegével találkozol, de Ramadán idején minden este a dzsámi körül várják az esti ezánt, és hogy elkezdődhessen az evés, ugye, és akkor egymást megvendégelik, egy nagyon kellemes hangulat alakul ki, egy nagyon nagy élmény az,
ezt látni egyáltalán, ami nálunk nincsen. Ugye ez, hogy hogy ők hogyan muszlimok egyébként, nyilván akik ide kijönnek, azok gyakorolják, ott a hölgyeken látjuk, ezek kendős hölgyek, tehát hogy gyakorolják a vallásukat, de azt úgy, tehát össze lehet vetni bizonyos szempontból, ugye azzal, hogy mi modern magyarok hogyan éljük meg általában a kereszténységünket, itt nincsenek tehát ugyanúgy nincsenek szélsőségek, mint abban, ahogy mi a kereszténységünkhöz viszonyulunk, tehát hogy itt is odaengednek, meg beengednek, meg megmutatják, sőt, nyitottan viszonyulnak az érdeklődésedhez. Itt a mecset körül mit láttál így a résztvevők korát illetően? Tehát fiatalok, idősek Hát vegyesen voltak? családok. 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 Nem idős. Tehát, hogy a teljes korfa Uh-huh. képviselteti magát. A gyerekektől az idősekig, a legidősebb korosztályig. Tehát, hogy ide család. De abszolút egy ilyen családi eseményként. Egyébként nekik a család az egy iszonyatosan fontos. Tehát nekünk is fontos nyilván, tehát nem akarok hülyeséget mondani, nekünk is fontos, de ő nekik napi szinten és mindenféle szempontból nekik olyan a család, mint a levegő, tehát hogy kell a mindennapi létezéshez. Ennek megfelelően családi kapcsolatok is mások, tehát nyilván mi is tiszteljük a szüleinket, de ahogy ők ezt ugye ezzel a jellegzetes köszöntési móddal, a kézcsókkal és a kéz homlok felemelésével, és ki is fejezik minden alkalommal, az, az nem tudom, tehát az, hogy ebben a gesztusban megnyilvánul, az egy nagyon, nem tudom, egy engem nagyon mélyen nagyon befolyásoló, vagy mély benyomást tevő dolog. Tehát ez egy nagyon fontos része. És az, amikor a családjába enged be valaki, ez a Figennél is egy idő után történt meg a Dzsengizéknél is egy idő után történt meg, akkor, ö, akkor, akkor azt érzed, hogy megint valahova elérkeztél. Tehát az első például a Dzsengizéknél, amikor először voltam, akkor nagyon udvariasan, nagyon kedvesen, tehát úgy, mint a fiúk volt tanárának, egy olyan tisztelettel viszonyultak hozzá. Egyébként is te ott egy hodzsa vagy, akinek mindenképpen jár a tisztelet, de amikor másodszor mentem, és én mondtam a Jengiznek, hogy én szeretném úgy üdvözölni a szüleit, mint ahogy te szoktad, meg ahogy ő üdvözölte az én anyukámat, hogy megcsókolta a kezét és a homlokához emelte. Erre anyukám fölkészített természetesen előtte. Uh-huh. Szóval, amikor az apukája és anyukája megjelenik az előszobában, és megölelve és csókkal üdvözölnek, az azt jelenti, hogy te egy Befogadtak. fontos, igen, hogy Uh-huh. ilyen befogadta. Ehhez a második alkalom még kellett, és a második alkalommal, amikor Erasmusszal voltam Izmirben, 2 hétig. Ehhez folyamatos ellátás járt a Cengiz anyukájától, többször vendégül látott, folyamatosan küldte a kaját Cengiztől, tehát hogy mondjam, a gondoskodási köre az automatikusan kiterjedt rám, és ugyanez érvényes egyébként a Cengiz ottani barátaira, tehát hogy egy elképesztően otthon érzed magad emiatt. Azt még nem próbáltam ki, hogy hogyan majd, hogyha adja az Isten, akkor csak eljutok oda is, hogy mondjuk hosszabb ideig kint vagyok egyedül, hogy akkor hogy alakul ki a környezetem, hogy mondjam, spontán, de ezt én soha nem fogom elfelejteni, tehát akár a Figennel kapcsolatos, hogy a nővérével, meg a unokaöccsével kapcsolatba kerültem, vagy a Genghis családjával kapcsolatos élményeimet. Ez nem tudom, tehát szerintem ránk ez kevésbé jellemző. Illetve itt azért egy kulturális változáson megyünk keresztül, mert régen ugye
híresek voltak a magyarok a vendégszeretetükről, mennyire megvendégelnek mindenkit, szinte tukmálják az ételt. Szóval én azt E, gondolom, hogy egy kicsit változik, meg az is változik, hogy amiről beszéltél, és pont nálam is múlt héten az interkulturális órán került elő, aha, hogy ez a késcsók, és én ugyanígy nagyon meghatódtam, hogy a török hallgatóm mesélte, hogy aha, igen, az idősebb családtagoknak kezet csókolnak, és tulajdonképpen a késcsók az szépen eltűnt a magyar kultúrából. Először ugye a szülők irányában tűnt el, aztán akkor igen, az idősebb férfiak a fiatalabb vagy középkorú nők aha. felé tűnt el, és manapság már ez szerintem teljesen kikopó félbe van. Még egy kérdés itt a vendéglátás, meg a befogadás és a gondoskodás kapcsán, hogy az tipikus, hogy a nők ilyen nagyon gazdag háztartást visznek, sokat főznek, és ők felelősek a család, meg a férfiak, vagy a gyerekek ellátásáért, vagy itt egy idő után azért besegít más is nekik, vagy nagyon ez a tradicionális leosztáson a Aha. Hát két fele munkában. ágazik, ugye, amit a Dujgorszanánál látok, meg amit nem tudom, mondjuk a nőirodalom problematizál, ugye tehát hogy a női emancipáció és az, hogy a nő munkát vállal és kiteljesíti önmagát, az náluk is megvan, és vannak, lehet, hogy most a legutóbbi évek kurzusa kapcsán még inkább vannak nyilván olyan háztartások, ahol a nő szerepe tehát a család föntartásra, vagy a család ápolására, gondozására, ellátására korlátozódik, és van olyan nő is, ugye, akinek ez a fő célja, vagy ebben éli ki magát, aki majd ezt a Dujgaszana könyvet olvassa, az látja, tehát, hogy itt is vannak megjelenítve ilyen sorsok. Hát nyilván ott is mindenkinek fönn kell tartani, nyilván hölgyeknek ezt a lehetőséget, de ha mondjuk török sorozatokat nézel, ami mindennapi élettel foglalkozik, akkor látod, hogy tehát az, ami mi nálunk tulajdonképpen csak, ha jól tudom, a második világháború után terjedt el jobban, tehát hogy mondjuk egy házaspárból mindkét fél dolgozik, és ez tulajdonképpen kötelesség, és nálunk valahogy ki is nézik azt a nőt, vagy nem tudom én, legalábbis Vincenten nálunk, aki végül is a gyerekekkel otthon marad, meg hát nem tudsz megélni egy fizetésből, az nem elég a családfenntartáshoz, az, hát nem tudom, őnáluk is, tehát hogy őnáluk az inkább megvan, vagy elképzelhető. De vallásos nők is, tehát akik kendőt viselnek, tehát ők is dolgoznak üzletekben is, nem tudom, Mekiben is dolgoznak, tehát hogy közben ezt is látod. Tehát, Uh-huh, hogy a kettő nyilván most dolgozódik össze uh-huh, uh-huh. a török társadalomban is. Tehát akkor észlelhető egy ilyen változás, igen, egy ilyen emancipálódó nő, mert hát egy Igen, teljes állásban dolgozó nőnek nincs annyi ideje, hogy igen, minden nap ilyen sokfogásos igen, és hát ez nyilván sok ételeket készítsen. konfliktussal jár, tehát van ilyen sorozat is, ami mondjuk két ilyen családnak a találkozását dolgozza föl, most nincs idő ebbe belemenni, de ez szerintem nem tudom, úgy nyilván elviselik, vagy akik nem akarják, elkerülik talán egymást, de vannak jelentős konfliktusok. Tehát megnézel egy török pop ö, számnak a klipjét, ami úgy rendesen ki van dolgozva, ami tánckarral, ilyesmi, és ott látod egy szál pöndölbe rohangálni a popdívát, ez mehet, tehát hogy ez fönn van a neten, tehát hogy ez bárki megnézheti. Ugyanakkor meg 2 vagy 3 éve volt, most már nem is emlékszem, amikor ráadásul a Sezen Aksunak egy régi számát vagy megtalálta a jelenlegi török miniszterelnöknek, gondolom valamelyik közéletet tematizáló, vagy tematizálással elfoglalt embere, egy 3 vagy 4 évvel korábbi számot, amiben Ádámra és Évára, akikre ők is nyilván az Ószövetség miatt, akinek ugye a világát ők meg a profitáit elfogadják, tisztelettel tekintenek. Ugye Dzsáhilnak nevezte, ez ilyen
nem tudom, még civilizálatlan, vagy ilyesmi, tehát hogy egy ilyen vallásos kontextusban is használható szó, tehát egy lekicsinylő szó, akkor az Erdoğan kijelentette a péntekesti beszédében, aminek vannak vallásos áthallásai, mindegy, hogy valahogy vallási vezetőként is akar fungálni, hogy ki kellene vágni a nyelvét. A, és érted, tehát, hogy egyfelől, tehát ez a szám, ez simán egyébként semmi, tehát hogy lefordítottam ezt a számot, meg ki is tettem akkor, akkor volt ez a botrány, Ö, hogy a kettő egymás mellett megy, az nyilvánvalóan azt mutatja, hogy van egy természetes folyamat, egy nagyon erős modernizációs törekvés, ami Atatürktől kezdve folyamatos. A Korábban szekularizáció, igen. így van, és hát van valami, amit a hatalom birtokosai akarnak, meg amiről úgy gondolják, hogy az ő hatalmuk fenntartásához hozzájárulhat, és ennek a mintázata az ma Törökországban teljesen olyan, mint Magyarországon, tehát amire például az erkölcsi szlogeneket és vagy a vallásiakat használják. Ebben nem különbözik egymástól a két struktúra. Nagyon szalad az idő, úgyhogy még egy kedvenc képedet vagy pillanatot mutasd meg, amiről. Hát ez nagyon kedves, egy Figen által ajánlott török étteremben egy nagyon kedves estét töltöttünk. Hát itt csak mutatom, hogy ez így együtt megy. Tehát a török kultúra az egy iszonyatosan sokszínű magában a terület hatalmas mi volt miatt, meg rengeteg kultúra, már korábbi, meg most még mindig folyó ötvözése miatt egy nagyon színes valami, amiben mindig meglepődsz. Tehát, hogy ezt ugye a bal oldalon látható Atatürk portré, az Izmirben meg mindenütt, nagyon sok helyütt egy nagyon, nagyon erős Atatürk kultusz van, tehát egy nagyon erős demokrácia iránti elkötelezettség. Látod lehet, hogy éppen egy teljesen kendőbe burkolt hölgy megy el előtte, de ott van ez egy isztambuli kép, egy modern színháznak a falán, külső falán ez a Monroe portré, és tudom, tehát, hogy hát ez nem annyira jellemző, de az, hogy ez sajnos egy piszoárban fényképeztem, annyira meglepett, hogy amíg az ember áll, ugye, addig is olvashat és információt gyűjthet. Tehát az, hogy egy ember, ugye ez arról szól, hogy tudtam-e, hogy élete folyamán egy ember 6 elefánt tömegének megfelelő mennyiségű ételt fogyaszt el. Ez csak úgy paradigmatikusan azért érvényes, mert bármilyen tudás hordozója és bármilyen jellegű tudás iránti tisztelet bennük hallatlanul nagy. Tehát, hogy az információ, a művelődés, bármilyen formában való művelődés számukra nagyon-nagyon-nagyon nagy érték. Azt én hogy mondjam, ott sokkal szélesebb rétegben látom, mint most ma Magyarországon. Tehát, hogy ők nem immunisak még szerintem a kultúrával szemben. Hm. És arról volt-e, bocsánat, tapasztalatod, hogy a török barátaid mennyit tudnak Magyarországról, vagy mennyit tanultak az iskolában Magyarországról? Már aki nyilván nem magyar, vagy Ö, hungarológia szakos, nem egy átlagos török ember. Hát mondjuk, tehát nyilván hoznak egy sajátságos képet, ami a mi közös múltunknak hát egy általunk kicsit másképpen értelmezett képéből fakad. Tehát
ő bennük van egy jelentős, tehát az előzetes tudásuk az mindenképpen azt indokolja számukra, hogy mi egy kiemelt, ö, mm, hogy mondjam, kiemelten közeli ö, nép vagyunk hozzájuk. Én nem tudom, hogy a volt Oszmán Birodalom, ez egy érdekes dolog lenne megnézni, volt tagjaival, tagországaival kapcsolatban van-e másik olyan volt Oszmán Birodalomhoz tartozó népesség terület, ahol akivel szemben, vagy akikkel szemben ilyen közeli barátságot éreznek, és ennek még a korábbi múltra visszatekintő, én most pontosan meg nem tudom mondani, hogy honnan származó gyökerei vannak. A legutóbbi Izmirből való hazatérésem alkalmával ért egy ilyen kulturális sok, megint jó értelemben az isztambuli repülőtéren, hogy most csak az egyiket mesélem el, hogy nyilván levette a srác, akitől vizet vettem, hogy nem vagyok török, de törökül beszéltem hozzá, és akkor hát majdnem átugrott az asztalon, hogy körbecsókoljon, de ő azt mondta, hogy mi azért vagyunk testvérek, mert ő hallott Attiláról, tehát hogy van valami olyan forrás is, ahol ők egészen ilyen mitikus távolságokba vezetik vissza, ami nem tudom, kapcsolat, vagy közös múltunkat, vagy kapcsolatunkat. Minden esetre mi nagyon szép helyen vagyunk az ő szívükben, meg a gondolataikban, és a mi kultúránk iránt is ők nagyon nyitottak. Mindent meg akarnak tudni, mindent meg akarnak ismerni, érdeklődnek a részletek iránt. Tehát ezt például Dzsengizzel voltunk kirándulni közös barátunkkal Észak-Magyarországon, eszméletlen, tehát hogy fotografálta, meg dokumentálta, meg nem tudom, tehát később is akart visszaemlékezni ezekre a dolgokra, amiket itt tanult, meg tapasztalt. Igen, ebben is ők Ez egy nagyon nagyon jó. összetett téma, és majd egy másik beszélgetés alkalmával történész kollégákkal ezt fogjuk Aha. pontolgatni, hogy milyen a törökök magyarság képe, és hogy miből fakad. Itt most én azért is kérdeztem rá, hogy neked így nem kutatói szemmel, hanem látogató és török kultúra irányító értelmiségiként milyen élményeid voltak, mert nekem is a tanítványaim, a török Mhm. tanítványaim mindezt tükrözik vissza, hogy szeretik Magyarországot. Tehát van egy ilyen pozitív előhangolás már, amikor jönnek, Igen, nem igen. pedig negatív, amit ugye sok helyen szintén lehet tapasztalni. Itt élni is nagyon szeretnek egyébként. Uh-huh, uh-huh. Úgyhogy, ja. Mi legyen a záródia? Hát ez, a macskák, az állat, a természet, hát mindenki tudja, ugye a Törökország és a macskák, végigfotóztam, hát nagyon sok macskát lefotóztam, ez Cengiz egy macskával, ö, aki megfizetve. De én is megtanultam, hogy a macskák, tehát hogy állandóan legyen nálunk macskakaja, és etessük nálunk nincs annyi kóborcica, de ott a kóborcicák azok specializálódva vannak az emberekre, tehát tudják, hogy kaját kapnak, meg fognak élni, tehát hogy itt szocializálódtam ilyen szempontból is. És hát a növények, a virágok, amiről majd én most egy másik összefüggésben egyszer csak fogok beszélni, a természet, a környezet, a lakás, az, ami körülöttük elérhető távolságban van, az szinte kultikus tiszteletben részesül. Tehát a kert, ami a költészetükben is, az irodalmukban is iszonyatosan fontos helyet foglal el, tehát azt elképesztő látni, és hogy mondjam, egy nagyon, nagyon, nagyon jó levegőt ad annak, amikor ott vagy, amikor részese vagy, amikor szemtanúja vagy, hogy ez hogyan működik, ezt is egészen elképesztő. Nem tudok egy ilyen zárszót mondani egyébként, vagy nem tudom, amivel érdemes lezárni. Talán az, hogy most néhány ilyen mozaikot, nem tudom, megmutattunk, amiből kiderül, hogy ez nem tudom, az én számomra mindenképpen, de mindenkinek a számára
egy borzasztó nagy és érdekes és izgalmas szellemi kaland lehet. Nem tudom megmagyarázni, nincsen semmilyen tudományos magyarázata annak, hogy miért vonzóbb ez számomra, mint bármelyik kultúra, beleértve az antik kultúrát is, amivel eddig találkoztam, de nagyon jól érezheti magát az ember benne, nagyon, nagyon klassz barátokra talál, mm, te muszáj vele foglalkozni, nem tudod elengedni, tehát megragad, ott maradsz benne, és, és ez jó lesz neked. Tehát ezt tudom mindenkinek mondani. Hát köszönjük szépen ezt a nagyon sokszínű és izgalmas előadást, és sok-sok mindent lehetne még mondani, de azt hiszem azért kaptunk egy jó kis merítést, hogy a nyelvből a Covid, az élethelyzeted is úgy hozta, hogy új utakra tértél, és hogy ez mennyire megfogott. Tehát az ember sok Igen, mindent megpróbál, de nem minden fogja meg így, úgyhogy ez nagyon-nagyon köszönjük, hogy itt voltál velünk, és én sokat meséltél. És ha valakinek van köszönöm. kérdése most a hallgatóságból, akkor akár magyarul, akár angolul is nyugodtan fel lehet tenni. Hát ha most nincsen, akkor leállítom a felvételt.